Hello! Hello! Béla vagyok! Béla vagyok! Egy gombgyárban dolgozom! Egy gombgyárban dolgozom! Egy nap a főnököm azt mondta, Egy nap a főnököm azt mondta, te Béla! te Béla! Te nem dolgozol rendesen! Te nem dolgozol rendesen! Nyomd ezt a gombot a jobb kezeddel! Nyomd ezt a gombot a jobb kezeddel! Hello! Hello! Béla vagyok! Béla vagyok! Gombgyárban dolgozom! Egy gombgyárban dolgozom! Egy nap a főnököm azt mondta, Egy nap a főnököm azt mondta, te Béla! te Béla! Te nem dolgozol rendesen! Te nem dolgozol rendesen! Nyomd ezt a gombot a bal kezeddel! Nyomd ezt a gombot a bal kezeddel! Hello! Hello! Béla vagyok! Béla vagyok! Gombgyárban dolgozom! Egy gombgyárban dolgozom! Egy nap a főnököm azt mondta, Egy nap a főnököm azt mondta, te Béla! te Béla! Te nem dolgozol rendesen! Te nem dolgozol rendesen! Nyomd ezt a gombot a jobb lábadon! Nyomd ezt a gombot a jobb lábaddal! Hello! Hello! Béla vagyok! Béla vagyok! Gombgyárban dolgozom! Egy gombgyárban dolgozom! Egy nap a főnököm azt mondta, Egy nap a főnököm azt mondta, te Béla! te Béla! Nem dolgozol rendesen! Te nem dolgozol rendesen! Nyomd ezt a gombot a bal lábadon! Nyomd ezt a gombot a bal lábaddal! Hello! Hello! Béla vagyok! Béla vagyok! Gombgyárban dolgozom! Egy gombgyárban dolgozom! Egy nap a főnököm azt mondta, Egy nap a főnököm azt mondta, te Béla! te Béla! Te nem dolgozol rendesen! Te nem dolgozol rendesen! Nyomd ezt a gombot a felnekedre! Nyomd ezt a gombot a felnőkkedre! Hello! Hello! Béla vagyok! Béla vagyok! Gombgyárban dolgozom! Egy gombgyárban dolgozom! Egy nap a főnököm azt mondta, Egy nap a főnököm azt mondta, te Béla! te Béla! Nem dolgozol rendesen! Te nem dolgozol rendesen! Nyomd ezt a gombot a fejeddel! Nyomd ezt a gombot a fejedre! Hello! Hello! Béla vagyok! Béla vagyok! Gombgyárban dolgozom! Egy gombgyárban dolgozom! Egy nap a főnököm azt mondta, Egy nap a főnököm azt mondta, te Béla! te Béla! Te nem dolgozol rendesen! Te nem dolgozol